Aha. Gyere! Azt tudja. Na meg lépcsőt mászott. Ki tényleg? Egyedül? Igen. Figyeld, eljön egy kicsit, már majdnem kint van, aztán visszafordul. Gyere! Viki! Forogjál! Elszédülsz! Gyere! Viki! Ne függönyözz! Gyere! Gyere! Most már nem veszi be anya, hogy ide jössz hozzá. Most már nem veszem be. Jó van. Megint visszafordult, figyelj. Itt a nyuszi. Vigyázz az ajtóval. Vigyázz. Ó, jaj. Egy kicsit még részegesek vagyunk. Na? Becsukja az ajtót. Azt mondja, hogy viszlát. Nem bezárt a bazár. Ki tudja nyitni szerinted? Ha-hó! Nem tetszik beengedni? Vigyázz az ujjadra. Kukucs. Ezt nagyon élvezi. Tessék kinyitni! Tessék beengedni. Kuckusz. Hát itt bujkálsz. Majd most kinyitja, figyelj. Így fogadj meg.